Alors, il y aura toujours des pauvres. A szegények mindig lesznek. Oui et non. Igen és nem. Au Canada, il n'y a pas de pauvres. Kanadában nincsenek szegények. Le système social couvre tout. A szociális rendszer mindenkit lefed. Et dans beaucoup de pays européens, c'est comme ça, il n'y a plus de pauvres. És sok európai országban így van, hogy nincsenek szegények. Mais ça ne signifie pas que quand on est plus pauvre, on tombe dans la société de consommation. De ez nem azt jelenti, hogy ha szegényebbek vannak, akkor az már a fogyasztói társadalom. Non, entre la pauvreté et souvent la misère A szegénység, főként és a nyomor, et la société de consommation, és a fogyasztói társadalom között il y a un milieu van átmenet, vagy van középút, que vous avez peut-être trouvé vous-même. amit talán ti magatok is itt megtaláltok. Il faut lutter contre la misère. A nyomor ellen küzdeni kell. Comment? C'est-à-dire? La question, c'est que ça, oui, ça. Mais comment? Mais chaque jour, travailler. Igen, minden nap ezen dolgozni kell. Chaque jour, agir. Minden nap tenni kell. J'ai bientôt 84 ans. Nem sokára 84 éves leszek. Je suis à Caritas depuis peut-être 40 ans. Talán 40 évvel ezelőtt kezdtem el foglalkozni a Caritásszal. Et pendant 12 ans, j'ai été directeur de Caritas. 12 évig én voltam a Caritas igazgatója. Et je suis actuellement dans le conseil d'administration. Most pedig a vezető tanácsban dolgozom. Caritas, c'est une affaire énorme. Caritas hatalmas szervezet. 1600 salariés. 1600 alkalmazottja van. 1600 salariés. 1600 alkalmazottja. 27 programmes. 27 program. Les enfants de la rue sont un seul programme. Az utcai az csak az egyik. Bon. Et Caritas est dans une situation très difficile. És Caritas nagyon nehéz helyzetben van. Et on m'a demandé de revenir à Caritas pour faire une réforme. És felkértek, hogy térjek vissza a Caritashoz, hogy reformokat hajtsak végre. Parce qu'on a trouvé que j'étais encore tout jeune. Mert úgy gondolták, hogy még elég fiatal vagyok hozzá. Je suis revenu il y a 4 mois. 4 hónapja tértem vissza. Et tous les jours, une dizaine d'emails qui me donnent l'état des problèmes de Caritas. És minden nap egy tucat e-mailben kapom a problémákat, a nehézségeket a Caritástól. Quand je vous quitte, après les conférences, je suis plongé dans mes problèmes. Amikor befejezem az előadásaimat, akkor mindig visszakerülök a problémák közé. On fait un travail énorme. Hatalmas munkát végzünk. Mais il y a besoin de réorganisation, de financement. De szükség van az újraszervezésre, az anyagiak megtalálására. Alors, tout à l'heure, il y a une demi-heure, je lisais un message qui me disait « Mission impossible ». Fél órával ezelőtt kaptam egy üzenetet, amely az volt bennem, hogy lehetetlen küldetés. Avec le Seigneur, tout est possible. Az Úrral minden lehetséges. Mais c'est dur, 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 difficile. Ez nagyon-nagyon kemény és nehéz. Alors, c'est facile de dire il y aura toujours des pauvres. Könnyű azt mondani, hogy hát mindig lesznek szegények. Donc, on les pousse. Akkor csak malmozunk. Non à la fatalité. Nemet mondok a fatalitásra. Il n'y a pas de fatalité. Nincs fatalitás. On peut dépasser la pauvreté. Igenis, le lehet győzni a szegénységet. On peut établir l'égalité. Lehet egyenlőséget teremteni. Et la justice. És igazságot. Si tout le monde s'y mettait. Ha mindenki beleállna. Pas attendre, il y a de la misère. Nem, hogy csak várakozunk, na hát nyomorúság van. C'est triste. Milyen szomorú. Non. Nem. Nous sommes appelés à une action et un engagement dès maintenant. Cselekvésre vagyunk meghívva, és elköteleződésre mostantól. Par exemple, Például mes amis de Montréal, a montréali barátaim, où je vais passer le mois prochain, ahova jövő hónapban látogatok el,
ont décidé de faire un dîner gala Arra gondoltak, hogy egy ilyen gála vacsorát szerveznek, avec tombola, avec toutes sortes de choses, tombolával, minden egyébben, pour me rassembler un petit montant pour débloquer la crise. egy kis összeget gyűjtsenek össze számomra, hogy ebből a válságból kilábaljunk. À Toronto, la même chose. Torontóban ugyanígy. Et je serai dans les deux événements. És én elmegyek mind a két eseményre. Et comme on a un trou de 5 millions, És mivel 5 milliós hiányunk van, et que je ne sais pas comment le résoudre, és nem tudom, hogy hogyan oldjam meg, j'ai l'intention de créer dans chaque grande cité de l'Occident elhatároztam, hogy minden nyugati nagyvárosban un comité d'amis de Caritas Égypte. Baráti csoportot hozok létre az egyiptomi Caritas támogatására. Qui me fasse chaque année un événement comme ça. Hogy minden évben egyetlen ilyen eseményt, rendezvényt hozzanak létre. Un seul dans l'année. Évente csak egyet. Ça rapportera 10 000 $, 20 000 $, je ne sais pas. $10,000, $20,000 hozhat ez. En Amérique, Nem tudom. en Amérique, ça peut rapporter 50 000 $. Amerikában akár $50,000 is hozhat. Et en Égypte même, j'ai des amis qui ont commencé. Is vannak barátaim, akik már elkezdtek valamit. Un proverbe chinois dit ceci: Egy kínai közmondás azt mondja, un voyage de 1000 lieues commence par un seul pas. az 1000 mérföldes utazás is az első lépéssel kezdődik. Je ne peux pas sauter 1000 lieues. Nem tudok átugrani 1000 mérföldet. Mais je peux faire aujourd'hui le pas que je peux faire. De ma megtehetem azt a lépést, amit megtehetek. Mais ne pas se résoudre à la misère. De nem szabad Se résoudre. nem szabad meghátrálni a nyomor előtt. Voilà.